vezetés új megvilágításban. Több évtizedes tapasztalat, gazdag referencia, kivételes géppark, akár extrém bontásokhoz is. Bontás az építés szolgálatában. Landbau Kft. A ló az ló. Egy nem mindennapi könyv, ami eddig itthon soha el nem mondott, le nem írt őszintességgel van a lovakról. Egy könyv, amely új fejezetet nyit a ló és lovas ember kapcsolatában. A lovak bibliája. A ló az ló. A könyvet megrendelheti az alábbi linken lovaskönyv.hu. Sportosak! Taxit szeretne rendelni? Ne tétovázzon! Hívjon engem! Igen, jó hallotta, engem! A Taxify támogatásának köszönhetően kellemes utunkat akár egy sportos beszélgetéssel is feldobhatjuk. Utazzon velem a sport és a fair play szellemében. Hívjon! 70 94 80 98 1. A Dino Sporthíradó szakmai partnere, a Magyar Taekwondo Szövetség támogatója, a KVON. Sportosat. Híradónk vendége Szellő Imre, profi ökölvívó, a WBO cirkálósúlyú interkontinentális bajnoka. Szervusz, üdvözöllek. Szia, köszönöm. Tehát most ugye általában az embereket, főleg a nem is a régi mérkőzésed miatt, nem is ezért érdekli őket, hanem az, hogy sikerült ugye megverned Gracsovot. Ez most tényleg olyan teher volt, vagy inkább a sajtó egy kicsit túlihek tesz a dolgot, hogy ilyen Gracsov megverte annak idején ugye Erdei Zsoltot, és hogy ez csak a sajtó fújta fel, vagy valóban te is így érezted, hogy ennek van egyfajta plusz terhe ennek a mérkőzésnek? Hát igazából az a legelején, amikor megtudtam, akkor nyilván engem is elkapott ez a bizonyítási vágy, hogy na majd, akkor én, stb. De nyilván a madárnak úgy gondolom, hogy az igazságtalanul elpontozták, lehet így mondani, hogy nem annak a sportolónak a kezét emelték föl, akit mi szerettünk volna. Nyilván az elején ez is benne volt, de hát én úgy gondolom, hogy egy vereségért visszavágni nem nagyon lehet. De hát itt az elején, még a felkészülés elején, azt mondom, hogy még voltak olyan pillanatok, amikor Bebe villant, de az utolsó hetekben akkor lehet azt mondani, hogy ez már kimaradt a felkészülésemből, és kicsuktam igazából az életemből, megpróbáltam a tévét, újságot, mindenkit, amiben azt mondom, hogy szerencsés vagyok, hogy elég hamar látott napvilágot, és amikor ugye megtudták, hogy ki lesz az ellenfelem, akkor folyamatosan hívtak a médiának minden szegletéből. Rengeteg volt a megjelenésünk, és ez egy kicsit ketté húzta az edzéstervünket. De én úgy gondolom, hogy ez pont időben lett beharangozva, és így még el tudtunk slisszani azok a dolgok előtt, amikor az utolsó két hétben tényleg az abszolút koncentráció kellett a mérkőzésre. Milyen volt a meccs? Hogy ízlett? Nehéz. Nehéz, teljesen őszintén mondhatom. Ugye mérkőzés napján ott elkezdtek nálam jelentkezni az influenza tünetei, elkezdett nagyon csúnyán folyni az orrom, elment a hangom, fájt a torkom, és így kérdezte is az edzőm Robi, hogy mi van veled. Hát mondom, Robi, semmi. Másfél éve ismerlek, orrot még nem láttalak fújni. Mondom, nem tudom, most lehet, hogy kicsit beleestem. Az erőnléti edzőnk az utolsó héten már azért nem is jött be edzést látogatni, mert ő folyamatosan az ágyat nyomta. A párom otthon megint csak betegséggel küzdött, meg nyilván az országnak egy jó nagy része. És, de meg ugye a pároddal egy lepedő alatt vagytok. Nyilván, tehát, ugye... igen. És
igazából nem is érdekelt, nem ezt foglalkoztatott, hogy most folyik az orrom, vagy bármi dolog van. Még az éjszaka folyamán mi ugye elmentünk az ügyeletre, megvizsgált doktornő, mondta, hogy hát igen, kezdetleges, stb. Kaptam rá egy gyógyszert, és akkor ugye azt kezdtem el szedni. Meg még azért egy pár óvi intézkedést azért megcsináltunk ugye mérkőzés előtt, hogy megfelelő állapotban legyek. Elvittek egy karanténba? Vezet? Nem. Hát úgy pihentem, meg olyanokat ettem, tényleg könnyűködettem, amiben rengeteg energia van, tényleg nem terheltem le a gyomromot ilyen pacalokkal, meg satöbbivel. Akkor és rengeteg hát, brokkoli tettél, gondolom. Majdnem. Nem nagyon akartam, de tényleg ilyen jó halas kajákat ettem. És hát mire a mérkőzésre odaérkeztem, addigra már lehet azt mondani kicsit túlzás, vagy eltúlozva, hogy csúnyán elvárt voltam, mire a szorítóba léptem. A gyógyszernek az egyik mellékhatása az volt, hogy antibiotikumot nem akart fölírni a doktornő, pont ezért, hogy mérkőzés előtt ne legyen. A mérkőzést azt nem szerettem volna lemondani. A győzelem iránti vágy és a mindenféle elvárás az jóval jobban dolgozott bennem, mint hogy egy betegséggel kiátráljak. Az biztos, hogyha még egyszer ilyen cipőbe esnék, és nagyon nem szeretnék, le is kopogom, még egyszer nem vállom. Ilyen nehéz mérkőzést, és sajnos saját magamnak volt elég nehéz. Az ellenfelem az elég statikus, elég kiszámítható, egy bunyós volt. Csak abban az esetben, amikor már egy harmadik dolog így közbeszól a mérkőzésen, és nem a 100%-ot tudod adni egy mérkőzésen, ott nagyon nagy buktatói lehetnek. Tényleg így mérkőzés után volt egy-két olyan államatlan éjszakám, amikor elgondolkodtam rajta, hogy gond is lehetett volna tényleg ebből a mérkőzésből, akkor tettem így fel, hogy még egyszer nem leszek ennyire idióta, hogy én betegen szorítóba lépjek. Nem azt a teljesítményt adtam le, amit szerettem volna. Volt egy-két ember, aki esetleg csalódott, a közönség, a szurkolók, nem azt a Szellő Imrét látták, akit vártak, és én meg nem tudtam azt hozni. Hány mehetet adtál az ellenfélnek? Számoltad ott a sarokban? Én úgy gondoltam, hogy olyan, ami reális lett volna, én úgy gondolom, hogy olyan ötödik, hatodik, hetedik menetig el tudtuk volna vinni, de nem tudom, mondom, ennek a gyógyszer egyik mellékhatása az volt, hogy nyugtató hatása volt. Na most ugye végigment a 10 menet. Így van. Ebből 10 menetből mennyit nyertél te? Hogy számoltad? Én úgy gondolom, hogy reálisan olyan 6-7 menetet. Volt, amelyik bíró ugye úgy hozott ki, hogy 189, a másik az 96-94, a harmadik meg 94-92, vagy 96-92. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy nem csak azért nyertem már, hogy a pontozó bírók esetleg ide, én reálisan úgy láttam, hogy tényleg jobb voltam nála. De úgy is érezted egyébként? Mert ugye mondod, hogy rosszul érezted magad, nem voltál top pont. Mit éreztél a ringben? Amit éreztem a szorítóba? Konkrétan a táblahordó lányokat az életemben nem vártam ennyire, hogy néztem, úristen, még csak a hatodik, mert még mindig csak a hetedik, Jézus Istenem. Nagyon-nagyon monoton és nagyon-nagyon távlati dolog volt a 10 mellett. És ez belülről volt igazából nehéz ezt dolgozni. Az utolsó, talán 8-9-10 mellett azok voltak az, ami az abszolút nem akart eltelni. Én azt mondom, hogy ugye a 6.-7. menetig tudtam abba az állapotban, amiben voltam, csúcsformát hozni, amit tényleg itt a gyógyszerek, meg minden más, ugye, amit hozott. Az a 6.-7. menet volt az, ameddig még én is úgy éreztem, hogy volt. Ott a 8.-9.-10. menetben én úgy gondoltam, hogy kicsit csúnyán fogalmazom, mondom azt, hogy onnantól kezdődött a férfi munka, és én úgy gondolom, hogy nem keveset segített a jó Isten nekem odafentről, mert ezt tényleg még egyszer végelni. Ezt már most mondanám, hogy nem. Most mi jön? Pihív? Így van. Pihenünk. Meddig? Az elmúlt. Hát most durván olyan 2,5-3 hét pihenő lesz. Abból az első 2 hét az teljes relax. Otthon, családdal tényleg abszolút nem is szándékozom más csinálni. A harmadik héten már elkezdek, jövő héttől már elkezdek egy kicsit mozgolódni. És akkor belőjük a következő mérkőzés időpontját. Hol állsz most a világranglistán, a VB-nál? Nem tudom, én nem foglalkozom. Nem foglalkozom? Nem, abszolút nem nézem. A következő ellenféllel foglalkozom, majd amikor ideje lesz, amikor meg kell tudnom. Elmondom neked, hogy volt már olyan TV interjú, ahol
ott közölték velem, hogy hanyadik vagyok a világranglistán, mert abszolút nem nézem. Teged nem érdekel? Nem. Nem, tudom, az ember az internet rámegy, és akkor megnézi. Nem, annyira se érdekel, hogy én hol tartok. Előbb megnézem az ellenfelemet, hogyha már oda kerülök, de én magamat nem szoktam nézegetni. Nyilván mindenki tud a rangsorolnak, ahol való. Uh-huh. Nem tudom, tényleg nem nézem. Mikor boxolsz címérkőzést, világbajnoki címérkőzést? Ez jó kérdés, ezt szerintem erről a menedzseremet kell megkérdezni. Akkor úgy teszem fel a kérdést, hogy már megértél rá? Érett vagyok? Érett vagy rá? Ez jó kérdés. Hát, ez rengeteg dolognak kell egyszerre klappolnia. Nyilván le vagyok tesztelve már, boxoltam azt hiszem 3x10 menetet, szorítóba éles körülmények között, boxoltam már 8 menetet, 12 menetet még azt nem, azt mondom, mert befejeztem előbb a mérkőzést, úgyhogy 3x10 menetem már le vagyok tesztelve elméletileg, és gyakorlatilag is bírom. Most nem tudom, hogy olyan mérkőzésen, nem tudom, nyilván az ellenfél függő is, milyen az ellenfél. Én úgy gondolom, hogy talán, hogyha az év második felét vesszük, akkor reális. Tehát akár 2018-ban egy világbajnoki címmérkőzés. Az év második felében benne van a pakliba. Az egy plusz motiváció, gondolom. Nyilván. Én nekem, amiből tényleg azt mondom, hogy szerencsés helyzetben vagyok, vagy szerencsétlenben, nem tudom, én szerencsésnek tartom, minden egyes mérkőzésemre megvan az a motiváció, hogy a következő ellenfélre kell készülni, és hogy ez még keményebb lesz, és ez még jobb lesz. És én úgy is érzem, 21 éve vagyok a pályán, és minden egyes felkészülésemben még megvan a motiváció. Mennyire vagy elégedett az amatőr múltoddal egyébként? Ott azért vannak hiányosságok. Junior korig, ha jól tudom, parádéztál, aztán jött egy törés, egy váratlan vereség, vagy valami megtört. Próbáltam utána járni, de azt mondják, semmi olyasmi nem történt veled, hogy kilengtél volna, kocsmáztál volna, éjszakába zűlöttél volna. Nem. Tehát próbáltalak lecsekkolni, semmi ilyesmit nem tudtam kinyomozni. Mindenki úgy emlékszik vissza, hogy volt egy magyar bajnokság talán, ahol egy váratlan vereség valami, és akkor ott egy kicsit ott megtörtél. Ez így van. Hát most, ha visszamegyünk, akkor 99, 2000, 2001, hoztam két utánpótlás elbérő bronzérmet, 2000-ben ugye junior világbajnok ezüstérem, majd 2002-ben felléptem a felnőtt korcsoportba, ott egy súlycsoportban voltam a Nagy Hóhér Józsival, a Barzsai Karcsival. Igazából legelső találkozón mind a kettőt megvertem, a Nagy Hóhér Józsi ugye elment profinak, a Barzsai Karcsi maradt, és igazából én, mint feltörekvő fiatal, gondolom, hogy kicsit félre voltam téve, és abban az évben a Karesz ugye felnőtt EB ezüstérmes lett Pernbe, onnantól kezdve én a Karcsi volt menedzselve. Ennyi történt, volt egy jobb versenyző. Te ezt hogy dolgoztad fel? Hát igazából akkor annyira úgy nem érdekelt. Az akkori edzőm, ugye Bandi bácsival dolgoztam akkor is együtt. Ő ezt az egészet úgy gondolta, hogy nincs itt, nincs vesze semmi. Ez teljesen jó, hogy fiatal gyerekként a nemzetközi mezőn nem fog agyonverni. És igazából tényleg 2002-2003-ban ugye a Karesszal döntöztünk a felnőtt OB-n, 2004-től ugye a Karcsi már elment, 2004-ben ott már én lettem a súlycsoport legjobbja, majd 2005-ben lett egy súlycsoportváltásom, ott már nem bírtam hozni a 75 kg-ot, fölmentem 81-be, ott a Szűcs Pista mögé kerültem, és 2006 volt az, mire kiverekedtem magam, hogy én legyek a csapat első számú embere 81 kg-ba, és 2006-tól jöttek a felnőtt eredmények. Uniós EB, EB, felnőtt EB, olimpia, stb. És azért is kérdeztem, mert megint felmerült ugye az, hogy lehet, hogy a profik is indulhatnak majd az olimpia. Gondolom ez úgy, vagy már nem? Most már elengedted az olimpiát? Én úgy gondolom, hogy igen. A legelső röpke hír, vagy a legelső fecske, amikor hozta ezt a hírt, akkor még úgy el is gondolkodtam rajta. Már csak azért is, mert kíváncsi lennék, hogy tényleg egy olyan csapattal, aki most mögöttem áll, egy olyan edző, szakmai irányítást, aki irányít a Bertók Robi, egy Mizere Zsolt erőnléti edzővel,
tényleg egy nagy delegáció vezetővel, mint a Félix, mondhatom ezt. Nagyon szívesen megnézem, hogy így mit tudnék magamból kihozni. Én úgy gondolom, a 2008-as olimpián ott maradtak bennem dolgok, meg úgy gondolom, hogy az amatőr pályafutásom is teljesen más vágányra került volna, esetleg ők irányítják a felkészülésemet, és mondhatom idézőjelesen az életemet. Ez nem hullott? Nagy mértékben igen. Ami legjobban megtépázta akkoriban, szinte mondhatom, hogy az egész ökölvívó válogatottat, az az, hogy mondhatom, a 2008-as évben 248 napot töltöttünk edzőtáborba. Az olimpiára úgy mentem ki, hogy azt hiszem két hét után nem voltam két hétig otthon, és akkor úgy mentünk ki az olimpiára, ami még 3 hét volt. Rengeteget voltunk távol, rengeteget volt külön a családtól, és szerintem mindenkiben sokat. És mindig ugyanaz az arcot láttátok. Persze, igazából ezen van a hangsúly, hogy mindig ugyanaz az impulzus ér benneteket. Konkrétan a Darmos Józsival az olyannyira ismerjük egymást, hogy csukott szemmel kesztyűztünk egymás ellen. Folyamatosan azért, hogy ott volt a táborban, segítette az én felkészülésemet az olimpiára. De hát tényleg kis túlzásra lehet azt mondani, hogy csukott szemmel kesztyűztünk már egymás ellen, olyan szinten ismertük egymást. Hát igen. Mi lesz az ökölvívással egyébként? Mit hallani az amatőr ökölvívással? Nem tudom, ebben nem is szeretnék igazából belefolyni. Én profi ökölvívónak tartom most már magam. Egyáltalán szükség van erre az amatőr ökölvívással? Kell ez egyáltalán? Hát nyilván kellene, mert persze, de tényleg vannak olyan box nagyhatalmak, ahol ezek párhuzamosan nagyon flottul tudnak együttműködni. De ugye tudod, alapvetően profi ökölvívás volt, tehát az volt, tehát nem volt, később lett finomítva az amatőr, hogy olimpiai ökölvívás. Igen. Tehát alapvetően nem volt olyan, hogy profi és amatőr, hát, nem csak. Igen. De itt egyébként meg is lehet látni nagyon sok profi ökölvívónál is, hogy akik eredményesek voltak amatőrbe, tanult, iskolázott ökölvívást csinálnak, azok majdnem kis túlzással mondhatom, hogy előbb célba értek, mint aki csak konkrétan bement az utcáról egy boxerembe, és kitalálta, hogy x év után szeretne ökölvívó lenni. Persze, van ilyenre is, volt már ilyenbe is a világtörténelmi példa, de egy iskolázottabb ökölvívónak véleményem szerint azért nagyobb esélye van jó profinak lenni. Akkor visszakanyarom az alapkérdéshez, tehát hogyha mehetnek a profik is, már nem fogsz menni az olimpiára. Engem már nem mozgat sajnos. Sajnos. 5. hely, akkor az elég. Kész, begyűjtötted. Én úgy gondolom, akkor... hogy ott igen. Ott 2008 óta volt még egy hezitálásom, mert lett volna lehetőségem akkor profinak elmenni. Én úgy gondoltam, hogy a 2012-es londoni olimpiát még szeretném megnézni, mint sportoló, és ott egyetlen egy meccsen így áthúzták a repülőjegyemet, ugyanúgy, ahogy a Benji-nek is, és én ott besokaltam. Az ez mi volt pontosan? Ez a Törökország volt a kvalifikációs verseny. Ott boxoltam 3 mérkőzést. Az első 2 mérkőzésem az, azt mondom, hogy hát tényleg ilyen nagyon-nagyon fejfej melletti küzdelmek voltak, és az utolsó menetben tudtam úgy rálépni egy kicsit a gázpedálra, hogy elmenni több ponttal. Mind a 2 versenyzőt akkor számoltak, és úgy léptem tovább. Ha azon a 2 mérkőzésen azt mondják, hogy itt nem kéne kell tovább menni, akkor ott azonban aláírom. De amikor már a londoni repülőjegyért mentem a szorítóba, akkor az angol srác ellen nagyon nagy csalódásot bementem az első menetbe, ütést nem kaptam, jövök ki a sarokból, mondja az edzőm, hogy nagyon jó, 4-2-re megyünk. Hó, mondom, akkor itt nincsen semmi probléma. Majd kis idő elteltével lent a ring sarokban volt a gyúró, és ő volt a ringsegédem akkor, mert mi a Benji-vel pont egy időpontban boxoltunk, 2 szorítóba, és mondja, várjál már, azt mondja, 4-2 oda. Fölálltam, mondom, semmi baj, mert az előző 2 mérkőzésemen is pont hátrányból fordítottam, bementem a második menetbe, sokkal jobban vigyáztam magamra, még esély sem volt rá, hogy ütés kapjak, mert jövök ki a második menetről, és akkor mondják, hogy mit tudom én, 12-4, vagy valami ilyesmi volt az állás. És olyan ilyen még fegyelmezetlen még nem voltam soha. Fogtam, kirúgtam a ringből a széket, és ott elkezdtem ordibán, mondom, mehet, nem kell a szünet, mehet a szünet. Harmadikban meg ott nekiugrottam, csicsa, pif, puf, és nem tudom mennyivel kihozták az angol srácot, és ott akkor nagyon-nagyon csalódtam az amatőr bíráskodásba. Na, mert itt volt múlt héten Szántőcsi,
és azt mondta, hogy nem csalnak a bírók. Tehát itt a bunyósokkal van a probléma, bunyósok jók, vagy nem jók. Úgy leegyszerűsítette a kérdést, mert felvetettem, ugye, mert most probléma az ökölással, lehet, hogy még az olimpiáról is kiveszik, és így került igen, ugye igen, szóba. Igen. Hát meg is éremelné az amatőr ökölás, mert ugye hát itt a bírók csalnak, és hát és erre mondta a öcsi bácsi, hogy nem egészen így van. Akkor mondom azt, hogy ez nézőpont kérdése? Ki melyik nézőpontot nézi? Hmm. Én úgy gondolom, ez miért hogy... van ez a csalás sorozat az amatőrökülésnál? Én nem tudom, ezt nem tudom, de mondom, én a bíráskodásba és a kvázi igazságtalan eredményekbe ebben nem tudok beleszólni, mert tényleg nem van. Is érek. De az amatőrben hát, rengeteg konkrétan van. 2013-ban kint a ankarai világbajnokságon boxoltam egy marokkóit vertem meg talán az első körbe, a következő körben megjött egy hazai srác, egy kazak, kis, uh-huh. jött egy kazak srác. Nagyon-nagyon-nagyon jó volt a mérkőzés. Én úgy gondolom azért, hogy egy hajszállal jobb voltam. Az utolsó másodpercekben meg sikerült olyan jól eltalálni, amiért éppenséggel ezt meg is számolták volna, de nyilván nem számolták meg. Úgy jött oda a középre a készfogásra eredményhirdetés, hogy még mindig lehetett látni, hogy megvan ütve, a srác nem volt magába biztos. A pontozó gép 3-2-re engem hozott ki, de az akkori rendszer szerint csak 3 bírót vesznek figyelembe, megfordította, és 2-1-re én kaptam ki. Igen. Nem tudom. Na most egy ilyen sportágnak, ahol tulajdonképpen semmi köze nincs a sportolók teljesítményéhez, szükség van az olimpiára? Most innen közelítem meg, mert ez rengeteg verseny, és ez utánpótláskor EB-ken is mindenhol ez nyomon érhető. Egyetlen szükség van egy ilyen sportágra, ahol nem az eredmény, nem a valós eredmény számít. Ennyire, és ennyire fel lehet rúgni. Hát tehát jogos, hogy gondolkodnak. Persze, persze. Ebben na most azt nézem, szeretnék. Mert ugye a profi box az inkább üzlet, mint sport. Az egy tisztább, ha ezt hát veszünk? Én úgy gondolom, hogy igen. Én úgy gondolom, hogy azért profi ökölvásban olyan mértékű csalás, most egy, lehet azt mondani, hogy egy-egy felhozó meccs, lehet, hogy nem úgy sikerül, ahogy kellene, de nyilván onnantól kezdve, ahogy címekről beszélünk, ott teljesen semleges bírók vannak. Uh-huh. Ott teljesen semleges bírók vannak. Én nem gondolom, hogy ott akkora inkorrektség lenne. Felhozó meccseken lehet. Ott még talán esetleg a bajnok... Barátod is kvázi... így járt, mit szólsz? A Darmos Józsi. Nem láttam a mérkőzését, csak hallottam, hogy kikapott. Nem tudom, nem láttam. Akik látták, edzők, szakember, mindenki azt mondja, igaza volt a Józsinak, hogy valóban ő nyert. Nem tartom kizártnak. Nem de tartom hát ezzel kizártnak. Neki most már nincs sok jövője a profik között. Nem tudom. Nem tudom. Józsi rosszkor váltott, későn váltott a Darmosi. Hát csak azért mondom, jó barátok voltatok. Igen, igen, igen. Lehet tartjátok még a kapcsolatot? Hát olyan napi szinten nem, de most mit időközönként megcsörren a telefon, vagy esetleg egy ilyen az internet világában tényleg egy-egy üzenet váltása van, nincs baj, de most ilyen napi szinten, napi kapcsolat, meg igen, összejárás az nincs. Lehet azt mondani, hogy egyik ökölj jó barátommal sincs. Akkor zárásként azt megállapíthatjuk, hogy a profik között jól érzed magad. Itt minden rendben van. Én teljesen, igen. Sokkal rendezettebb a... Lehet azt mondani, hogy unblock az egész. Tudom, hogy mikor lépek szorítóba. Nagyjából, ha nem felhozó, nem sima felhozó mérkőzés, akkor nagyjából tudom az ellenfelet is. Tudom a felkészülési időmet, tudom a céljaimat. Teljesen más. Az amatőrben tényleg voltak olyan problémák, amikor felmentem edzőtáborba hétfőn, utánam dobták, hogy figyelj már, szerda délután ki kell menni, mit tudom én, Szlovákiába egy kétnapos versenyben. Uh-huh. És akkor mi a nem, most ez itt a felkészülés közepette, ez most így kell megcsinálni, stb. Stb. Rengeteg volt a fejetlenség. És itt ugye én a VSB-ben kóstoltam, igen, az a fél profi szervezet. Így van, négy szezont lenyomtam, egyet Amerikába, hármat Olaszországba, és ott nagyon megtetszett ez a kvázi úgymond nyugodtság, hogy tudtam, hogy mikor van mérkőzésem, tudtam a felkészülésemet, tudtam mindent. És ott már ugye ez egy kicsit átvezetett a profi világra, ugye nem is négy meneten, hanem egyből 6 meneten kezdtem az első mérkőzésemen, majd a második menetemen 10 magyar bajnoki címen, de teljesen más volt teljesen más volt az átmenet, és nekem a VSB az egy kicsit több, vagyis többet lehet azt mondani, hogy többet hozott, és többet segített, hogy a profikra átálljak. Hány éves vagy? Hát minden jó, mondjuk akkor az idén töltöm a 35-öt. 35-öt.
Mennyi van még benned, hogy érzed? Én úgy gondolom, hogy nagyon, nagyon szeretném, én úgy gondolom, hogy egy 2-3 év még van bennem. Egészséges 2-3 év. Jól érzem magam, nincs még szétverve a fejem. Tudok folyamatosan beszélni, nem kell GPS, hogy hazataláljak. Úgyhogy rengeteg pozitív dolgot fel tudnék hozni arra, hogy tényleg jól érzem magam. És a másik, amit még érzek, hogy motivált vagyok. Ha már nem lennék olyan szinten motiválva... Hát még legyél is, hát még... Persze, csak, persze, csak én azt mondom, hogy nyilván megvolt ez a győzelem is, most nem az, hogy hátradőlök, és akkor most fél évig nem fogok csinálni semmit, és akkor ebbe a reflektor fényt meg tudnál próbálok. Élni különben? Már nem tudom. Nem tudom. Ne ugye, hát ti meccspénzt kaptok. Így van, így van, így van. Hát nem tudom. Vagy kapsz havi apanást is? Igen, turkálok a zsebedbe, bocsáss meg. Nem, hát... Nem csak ugye a profiknál az bevett gyakorlat, ugye most általánosságban, hogy meccspénzért boxolnak, és abból kell megélnünk a következő meccsig, úgy általában. Igen. Aztán hát persze vannak kivételek. Nekem Ceglédváros azért ennyiben segít, hogy van egy kis havi, de tényleg nem sok. Akkor szeretnek téged otthon. Igen, szeretnek. Hát én azért mondom, én mindig is világéletemben Ceglédinek vallottam magam, akkor is, amikor Szolnokon versenyeztem, akkor is, amikor Kecskeméten versenyeztem. Én világéletemben Cegléden laktam, én úgy gondolom, hogy ott is fogok. És az, akkor, hogy az Zungváriékkal együtt végigvonultak az utcán, vagy hogy van hát ez? Hát azért most már ilyen nincs, de fiatal korunkban rengetegszer volt ilyen Lőrinc testvérek, Ungvári testvérek. Tényleg lehet azt mondani, hogy az a három sportág összefogta magát, és az meg tényleg egy hatalmas dolog volt, hogy a pekingi olimpián a három sportágból pont három ceglédi képviselte az városunkat. Úgyhogy én úgy gondolom, hogy a 2008-12-es olimpia, az ott elég komoly volt, ugye a 16-os olimpián is kim volt Ungvári Miki, igen. A két Lőrinc testvér, úgyhogy nagyon, nagyon jók állunk. Jól állunk városilag olimpikonokként. De ugye ezzel nincs vége, tehát jönnek a fiatalok, ha már itt tartunk. Hát én utánpótlásra teljesen őszintén ezek nem tudom. Nem hallod, nem látod. Nem. Igen, hát én úgy tudom, meg olvasgatok azért helyi híreket, úgy gondolom, hogy nem állunk rossz helyen. Uh-huh. Utánpótlásban, igen. Akkor menjél pihenni? Hová mész pihenni? Mit mondtál? Itthon vagyunk. Igen, épp most pont nem mentek el sehová? Nem utaztok el? De majd megyünk most a hétvégén. De menjünk. Magyarországon? Igen. Külföld nem? Páromra van bízom minden. Én csak beülök az autóba, vezetek. Ja, össze is pakol, minden. Persze, párom. Te csak minden. A táskát beviszed a kocsiba. Így, ahogy mondod, meg beülök és vezetek. És akkor ő mondja, hogy hová akkor. Így van. Így ő van. Lesz a navigátor hangja is egyben. Akkor. Nem igaz, az a telefon. Maximum annyit mond, hogy itt álljunk meg, mert éhes vagyok. Ilyen, ennyi, több nincs. Köszönöm szépen, itt voltál. Én is köszönöm. Jó kikapcsolódás, pihenést. Köszönöm. További sportosat. A Dino Sport híradó autós partnere a Premium Autóház Kft.